Na, sziasztok, én itt Zaman vagyok, és ebben a részben nem tudom melyik szeron játszik, csak feljöttem, és nagyon szépen köszönöm Europélte03-nak, hogy ideadta a karakterét most. Nem tudom, mivel hálálhatnám meg neki, de van, megfogom. Na, egy pici zenét így berakok. Most nem lesz sok idő. Hoppá. Jó, be is rakom, csak picit lehalkítom. Na hát akkor nyomassuk is. Most ilyen cuccba vagyok, szóval nem sok OP-val, de nem baj. Most csak úgy gondoltam, hogy egyet videózni fogok. És bocsánat, ha hangos az egerem, nem tehetek róla. Ilyen az új egerem. Ugye már be is mondtam az előző hírelmzés videómban, hogy új az egerem, gamer eger. Szóval bocsánat, a túl hangos. És bocsánat, a túl hangos a zene, az nem tudom mitől van, de nem baj. Ó, ez nem. Na, faluban nem szeretnék menni, mert ott tiszta fullosok vannak, én meg nem vagyok teljesen fullos. De hát ezért átnézett meg. Ó. De kilök! Hát, gyerek, nem színűszínű. Nem tudom, nincsen több cuccom. Jövök itt vadult. Istenem, Toma, kilök és vidd be. Na nem baj, ez van gyerekek. Kilök ilyen gyerek szól. Nem baj, most egy halulba csaptassuk. Az meg ott le akar érezni. Áldészumból. Nem szívják szerint. Na hát, akkor mire jön? Ez is kilök. Féltek, gyerekek, kilök. De miért fut? Hallod, csak be vagy kerülve. Istenem. Mi legyen? Akkor és Terminátor orba kimegyek. Mi van? Nem tudok idő, vagy mi? Vége. És szóval tényleg nagyon szépen köszönöm Milo PvP-nek, hogy ilyen rendes volt és ideadta a karakterét, hogy videózhassuk velem. Szóval nem is tudom, mit mondok neki. És majd még lehet, ha várható a rendes Karimmal 6 hetes videó. Bocsánat, ilyen vagyok, kiraktam, tudom. Hagyjuk. Az mi gyerekek, nem bírtam kilökni, nem lehet ezt megnézni. Ez nem tudom, mi volt, ez valami nagyon. Fús, te meg lelőksz. De ez mi már? Kurva dekó. Kurva dekosz. Hogy kell az? Mi? Mindegy. És de
is hiszem az anyagot, lehet ez a videó kicsit unalmas lesz. Nézzük, valaki gyereket látunk, akit ki tudunk csapni. És nem valami túl számosan erős gyerek. Például ez csak ezzel fut persze, mert Max, nem, Sonic Fox, vagy nem tudom, hogy mondjam ki a nevet, nem adok egy pillanatot, mivel most játszik először a szerveren, és nekem sincsen, egy soha csak kiloptak vele. Vagy valami ilyen lettek. Ott mi? Na, szép volt. Na, ez a videó itt ennyi is lett volna. Sziasztok!